figyelmüket. Külön köszönöm a Kórus megható műsorát. Szeretném külön köszönteni a Talamas család jelenlévő tagjait itt a Talamasz Lajos emlékkiállításon. Külön köszöntöm Györfi Sándor szobrászművész urat, aki a kiállításunkat megnyitja. Külön köszöntöm Rózsa Endre képviselő urat és Turkevőváros képviselőtestületének jelenlevő tagjait. Felkérem Györfi Sándor urat, hogy nyissa meg a kiállításunkat. Tisztelőit, barátait és külön tisztelettel a családját. Ahogy megérkeztünk és bejöttünk erre az udvarra, hát szinte a kultúra őroszlopai között sétáltunk be erre a kiállításra, amelyek Talamasz Lajos művei. Nem maradott meg neki Motuzsál mikor, de azt hiszem, hogy küldetését szépen teljesítette és befejezte. Jelentős műveket alkotott. Nagyon kevés város dicsekedhet azzal, hogy olyan művésze volt, mint Talamasz Lajos. És itt élt szülőföldjén. És erről a szülőföldről volt neki mondani valója. Ennek a szülőföldnek az őseit, kultúráját vitte tovább, és emelte mítoszi magasságba. És ez a lezárult életmű tovább él, vagy élhet ebbe a városban. Immár neves elődök nyomdokaiba született, és valóban Talamasz Lajos is munkásságával együtt, életével együtt legendává vagy mítosszá vált életével. Köszönjük Györfi Sándor tisztelő szavait, és most felkérem Talamasz Csillát, hogy a család nevében. Közönség, nagyon örülök, hogy ilyen szép számban összegyűltünk és eljöttetek, és ennyi ismerős arccal találkozhatok újra, hiszen én is régen jártam már Turkevén. Aki esetleg nem ismerne, akkor bemutatkozom, hogy én vagyok a legkisebb Talamasz. Talamasz Lajos harmadik gyermekeként láttam meg a napvilágot immár 31 éve. A két bátyám Rudolf és Csaba. És ha az ember művész családba születik, akkor felettébb érdekes események történnek meg vele. Például elmegy egy baráti pár esküvőjére, bemutatkozik a násznépnek, ahol rácsodálkoznak, hogy ki és mi ő, és ha nem akármilyen néven áldja meg a Jóistenné bennünket, akkor bizony előbb-utóbb a szobrászapa halála után majd egy évtizeddel új kedves ismerősökre is szert tehet. Velem ez megesett 2007 nyarán, Szolnokon, ahol a nevem hallatán a kedves Bali Pista, szerintem biztos sokan ismeritek az ő nevét, beazonosított, és apukám halálának 8. évfordulóján ismerkedtünk meg egymással. És akkor ott, ezen a úgymond baráti pár lagzián vetődött fel az ötlet, hogy rendezzünk Talamasz Lajos halálának 10. évfordulójára egy posztumusz kiállítást. És ha nem is pontosan 10 éve halt meg, ha nem is a Szolnoki Damjanics Múzeumban kapott helyet a kiállítás, bár egy esetleges vándorkiállítás számára azért jó esélyek nyílnak a jövőben, de itt Turkevén, apám szülővárosában, anyám szorgos szervezőkészségét dicsérve íme létrejött. Ki volt Talamasz Lajos számomra? Hát elsősorban szülő, amit bátran kiegészíthetünk a liberális, demokratikus jelzővel, a szószoros értelmében. Aztán meg barát is, akivel bármilyen gondom, bajom megoszthattam, hiszen jó pszichiáter módjára mindig rávezetett a számomra is nyilvánvaló megoldásokra, hiszen a megoldások réges-régen léteznek a jövőben, mi keressük hozzá meg a problémáinkat. És hogy alkotott Talamasz Lajos? Autodidakta módon, de az amatőr jelzőt nem felvágásból, hanem az itt kiállított alkotásai és az azokra korábban kapott kritikák alapján én hanyagolnám. Számára a szobrok készítése, az alkotás folyamata a tökéletes élményével ért fel. Önök közül vagy közületek biztosan valamennyien megtapasztalták, vagy megtapasztaltátok már azt,
amikor amikor valakinek minden erejére és ügyességére szükség van ahhoz, hogy meg tudjon birkózni egy adott helyzettel, akkor figyelmét teljesen lefoglalja a tevékenység. És most egy játékra hívom önöket, játékra hívlak titeket. Kérem, hogy azzal a gyermeki kíváncsisággal, azzal a 6 éves mi volttal nézzék végig a kiállítást, ami édesapám memoárjából elhaladszott a szívetekig, a szívükig, és kívánom, hogy az áramlat élmény érjen el bennünket az alkotások szemlélése során, fedezzetek fel, feledkezzenek bele, úgy Isten igazából egy-egy talamasz alkotásba, és aztán kérek mindenkit, hogy írja le az élményét a kitett vendégkönyvekbe. Köszönöm szépen a figyelmet!